Living Heritage, azaz Élő Örökség címmel nyílt meg Berecki Sándor fiatal fotós kiállítás a Marosvásárhelyen. A fényképek 7 olyan erdélyi, többségében műemléképületet mutatnak be, amelyek különböző fesztiváloknak, eseményeknek adnak otthont, és az erdélyi épített örökség szerves részét képezik. Zsúfolásig megtelt érdeklődőkkel ez a marosvásárhelyi kávézó a Living Heritage megnyitóján. A kiállítás tárgyát képező összes épület műemlék, kivételt csupán a Marosvásárhelyi Nemzeti Színház épülete képez. Ez pedig különös jelentőséget ad Berecki Sándor tárlatának, véli Kim Attila, a kiállítás kurátora. A nemzetközi hírű műépítész szerint a színház épülete is megérdemelné, hogy felterjesszék a műemléki listára. Berecki Sándor kapcsán pedig elmondta, várja a kiállítás folytatását. A véleményem szerint Berecki Sándor kiállítása egy hosszú folyamatnak lenne az első lépése, amely nem csak ezekről az emblematikus épületekről, hanem talán kevésbé fontos, viszont a városképbe egészen kiemelkedő épületekről is kell beszélni. A fotók zöme valamilyen fesztiválon vagy kulturális eseményen született. Sors Zoltán múzeumigazgató szerint ezek az események, illetve fotók az épített örökség megmentését szolgálják. A legnagyobb veszély mindig a közömbösség, bármiről is legyen szó, és pontosan ezek a rendezvények azok, amelyek rájuk irányítják a figyelmet, hogy ezt is tudják ezek az épületek, micsoda fantasztikus hangulatot árasztanak, amit mondjuk egy modern épület valószínűleg nehezebben tudja ugyanezt a hatást visszaadni. A fiatal fotográfus nem szívesen állt a kamera elé, szerinte a fotók jobban és magukért beszélnek. Fotózni 9 éve kezdtem, ezért jövőben, ugye, hogy 10 éve lesz egy nagyobb kiállítás. Ez egy ilyen bemelegítő kiállításnak tekinthető, ugye, mint szerintem minden fotósnak hobbiként indult, és pár éven belül szakmává alakult. Berecki Sándornak ez a fotó a kedvence a tárlatról. Az Electric Castle Fesztiválon készült a boncidai Bánfi kastélyról. Ez részesült a legnagyobb elismerésben, hiszen ezzel népszerűsítették a 2016-os eseményt.